Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást nézzünk, úgy, ahogy a múltkor csináltam, 2 részletben, hogy ne legyen olyan hosszú, és többször is meg tudjátok nézni, akármelyik rész, amelyik érdekel benneteket. Úgyhogy lássunk is hozzá. Az én értelmezésem, vagy az kirakásban az értelmezés, hogy érthető legyen. Van egy pár, akik együtt élik a mindennapjaikat, van egy másik pár, akik nem élik együtt az életüket, de valamilyen módon ők már kapcsolódnak energetikailag, és a 2 párban a középső személy az ugyanaz, és ez lehet férfi, és lehet nő, és bármilyen más neműek, ez csak rajtatok múlik, hogy hogyan helyettesítitek be, és így ez alapján készítem így a videót, úgyhogy lássunk is hozzá, és nézzük meg, hogy mi a helyzet azzal a kapcsolattal, akik együtt élnek, hogy áll az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Tehát az első részben arról lesz szó, és még az, hogy hogyan gondolkodnak egymásról, hogyan vélekednek, szóval mi a véleményük a másikról, és akkor a második részben pedig szóba kerülnek majd az érzések, az, hogy hogyan alakul továbbra a kapcsolat, úgyhogy nézhetitek mind a kettőt, vagy javaslom, hogy nézzétek meg mind a kettőt, mert különleges dolgok szoktak kijönni egy ilyen 3-as kapcsolatiban. No, akkor a kérdés az, hogy akik együtt élnek, az ő kapcsolatukról mit lehet tudni, milyen az ő kapcsolatuk jelenleg, hogy vannak ők most, mi van velük, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, mit lehet tudni róla. Mit lehet tudni az együtt élők kapcsolatáról? Úgy látszik, hogy itt az értékrendek változnak, változó félben van. Akár az is lehetséges, hogy a párnak csak egyik tagja, de az is lehet, hogy mind a kettő. Tehát a társ is úgy gondolhatja, hogy itt valami megváltozott ebben a kapcsolatban, ugyanakkor pedig a megszokások is már terhesnek tűnnek számomra, vagy hát úgy látom, hogy nekik ez így, amit eddig úgy gondolták, hogy az jó, az most már kezdi, mondjuk így, hogy idegesíteni a másikat. Tehát hogy lehet, hogy eddig az volt, akár mennyi, amióta ők együtt élnek, hogy mondjuk a középső személy munka után hazament, és akkor ő ezt vagy azt csinált, vagy nem csinált, és ezt a társa mondjuk elfogadta. Lehet, hogy nem szó nélkül, de egy idő után beletörődött, és mondjuk így ment ez már időtlen idők óta, viszont most azt mutatják a lapok, hogy kezdi idegesíteni egyikőjüket vagy másikőjüket a másik viselkedése, és ez bizony szóvá is teszi. Olyan, mintha most tűnt volna fel, hogy hát mit csinál ez itthon, amikor itthon van. És ez így teljesen normális, már úgy értem, hogy amikor a kapcsolat eljut egy bizonyos szintre, és meglátjuk, hogy a másik idézőjelbe véve semmit nem csinál, a mi szemünk szerint, a mi gondolataink szerint a másik személy semmit nem csinál, idáig eljutunk, akkor azt előbb-utóbb szóvá is tesszük, és most úgy látom, hogy itt már eljutottak ebbe az állapotba, hogy szóvá is teszik. Na lássuk azt, hogy mi ez a halál, mit tudhatunk meg itt erről a halál lapjáról. Lehetséges, hogy korábban, ugye, mint szoktam mondani, hogy nekem a levél az leginkább egy ígéretet jelöl, és itt olyan, mintha a be nem tartott ígéretek
hát mondjuk felhalmozottak volna, és ez az, ami miatt kiborul az éjjeli edény, és elkezdődik a vita. Na most nézzük még azt, hogy mi ez a bosszúság. Tulajdonképpen a veszekedés hátterében az áll, hogy mind a két fél nagyon ragaszkodik ehhez a látszat szokásokhoz, a házhoz, a vagyonhoz, ahhoz, amit ők együtt felhalmoztak, amely viszont hát ugye megalkuvást kívánna tőlük, hogy megmaradjon, és úgy látom, hogy itt a probléma, a gyökere itt van, hogy nem nagyon tudnak már kijönni egymással, de mégis ez a vagyonhoz való ragaszkodás ami miatt a vita kikerekedik. És nagyon sok esetben azt lehet látni, hogy eljátszák, hogy a gyerekek miatt, akármi miatt, a szokások miatt, meg hogy egyedül nem jó, de valójában itt nem őszinték magukkal a felek, ezt lehet látni. Tehát itt ebben a kapcsolatban pillanatnyilag az látható, hogy viták vannak, veszekedések, belekötnek egyik a másikba, és ezzel telik az életük, java része, nem egy örömteli állapot. Talán az ünnepek idejére ezt felfüggesztették, de nem vagyok benne biztos. A lényeg az, hogy most úgy látszik, hogy bizony ők nincsenek jó viszonyban egymással. És akkor nézzük meg azt, hogy mit lehet tudni ott a másik kapcsolatról, hogy van az ő kapcsolatuk, hogy van az a másik kapcsolódás, mit lehet tudni arról a kapcsolatról. Olyan, mint hogyha itt a másik, tehát ebben a kapcsolatban, ahol harmadik személy és a középső személy kapcsolatában az okozná a problémát, hogy mi történik a középső személynél. Vagy a középső személy hozza a maga frusztrációját a másik kapcsolatból, és a harmadik személy nehezen tud ezzel mit kezdeni. Nem az látszik, hogy itt lennének viták, de az mindenképpen látszik, hogy rányomja a bélyegét erre a kapcsolatra, az a másik, az otthon lévő problémákra. Nézzük a hamisságot. Hiába van az új kezdet, hiába vannak itt az érzelmek, mint amit mondtam, hogy a másik kapcsolatnak a nehézségeit itt megérzik a felek. És talán azért is megérzik, mert a harmadik személy olyan, mintha türelmetlen lenne, de megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a katonatisztről. Elképzelhető, hogy türelmetlen, mint ahogy mondtam, hogy a harmadik személy, mert hogy úgy tűnik, hogy nincs nagyon találkozás, vagy az is lehet, hogy az ünnepek környékén, vagy azóta sem nagyon volt találkozás,
és emiatt nem érzi jól magát a harmadik személy, és akkor ezt a középső személyre kivetíti. Na most itt nagyon fontos az, hogy ezzel dolgozni kell. Ugyanis ha szeretnénk egy olyan kapcsolatot, ami merőben eltérő, mint az előző volt, akkor nem egy másik partnert kell keresni, hanem magunkat kell egy teljesen más partnerré tenni. Ez az egyetlen lehetőségünk van, amire nekünk hatásunk van, semmi másra és senki másra. Hiába akarjuk mi, hogy a másik személy, legyen az ott a középső személy, vagy bárki más, megváltozzon, ő nem fog megváltozni. Az egyetlen, akit változtatni tudunk, az magunk. És itt nagyon azt érzem, hogy itt a harmadik személy türelmetlensége, hát az a problémák hátterében az áll, hogy ő türelmetlenül a középső személlyel szembe, és türelmetlen, hogy nem kapja meg, amire vágyik, türelmetlen arra azzal is, hogy ő neki miért ilyen jut, de amit egyéni konzultációkon is szoktam mondani, hogy aki harmadik feles kapcsolatban van, tehát egy ilyen hármas kapcsolatban, harmadik személyként, ott ő magában biztos, 100%-ra mondom, hogy biztos, hogy ott van benne az a belső gyermek sérülés, hogy én nem vagyok elég jó. Én nem vagyok elég jó ahhoz, hogy engem magamért válasszanak. És ez gyermekkorból jön, és biztos, hogy van egy ilyen. És akkor is, hogyha azt gondolja valaki magáról, hogy ő egy nagyon jó ilyen önértékeléssel rendelkezik, aki ilyen kapcsolatba belemegy, annak biztos, hogy van valahol valamilyen ilyen nem vagyok elég problémája, és ez az, amin itt lehetne javítani, és a türelmetlensége valójában ebből ered a harmadik személynek, hogy a középső személy miért nem hozza már azt a minőséget, amit ő elvárna. És itt ez van a háttérben, de a középső személy ezzel nem fog tudni változtatni. Nem, hiába várja tőle, itt ezen biztosan nem fog tudni, mert csak a mi nézőpontunkat tudjuk megváltoztatni. Majd megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról azok, akik együtt élnek, milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban, akik együtt élnek, hogyan gondolkodnak egymásról, úgyhogy először az együttélő társ gondolat világát kérném szépen, kettőt kérek mindenki esetében, tehát először az együttélő társ hogyan gondolkodik a párjáról, a középső személyről, erre kérek 2, hogyan gondolkodik az együttélő társ, és a középső személy a társáról. Hát itt a Bibi, hogy itt a társ úgy éli meg, hogy ez még mindig jó neki. És amit az előbb is mondtam, hogy nagyon gyakran van az, hogy azért ragadunk benne egy kapcsolatba, bár utáljuk, amit csinál, utáljuk minden mozdulatát, mégsem merjük bevállalni azt a kockázatot, hogy egyedül maradjunk. Nem merjük bevállalni, és itt egyértelműen azt érzékelem, hogy a társnak nagyon fontosak ezek a megszokások, a rutin, a hétköznapok, hogy azok úgy alakuljanak, ahogy eddig. Na nézzük még itt, mit tudhatunk meg az örvendezésről. És a szerencséről.
Itt a háttérben az is van, hogy külön-külön nem tudunk megélni, gondolja az egyik vagy a másik, legalábbis a társ így gondolja, és az is benne van ebben ez a rossz is jobb, mint a semmi gondolkodásmódban, hogy fél attól, hogy fél a magányban, az egyedülléttől, a magányosságtól, és fél attól is, hogy az anyagi vágyai nem tudnak majd úgy teljesülni. És akkor itt nem arról van szó, hogy ő nem tudná esetleg eltartani magát, hanem azon a szinten nem tudná eltartani magát, ahogy ő megszokta így ebben a kapcsolatban. És ő ebből nem hajlandó lemondani. És erre én csak azt tudom mondani, hogyha valakinek az van például meghatározva, megszabva az élet feladatába, hogy ezt az anyagi világról lemondjon, az anyagi dolgokról, akkor azt ki fogja kényszeríteni az élet, de az sokkal rosszabb lesz, mint ebben a pillanatban itt, ami látszik. Mert most úgy látszik, hogy mint ahogy mondtam, csak arról kellene lemondani, csak a úgymond luxusról, egy csomó olyan dologról, ami nélkül azért lehet élni, csak hogy jelenlegi világunkban ezt alapkelléknek tartják az emberek, de hát nem az. És ezeket simán el tudják venni az égiek, hogyha valakinek ez van megírva, azt ebből azt az asztrológiában lehet abszolút tisztán megmondani, hogy kinek milyen élet és sors feladatai vannak. Itt ezekből utalást lehet kapni, de nem biztos, hogy pontos. Ezért szoktam mondani, hogy én például a kártyákból érzékelem az érzelmek és a gondolatokat, az asztrológiából pedig az eseményeket, illetve pontosan ezeket az élet és sors feladatokat, mert a kettő együtt kiegészíti egymást. Azért is kezdtem el például azzal is foglalkozni, mert azt érzékeltem, hogy ott jobban meglátom azt, hogy milyen, és mivel küzdünk, milyen hozott terheink vannak például, amit a családtól és a saját magunktól hozunk, és belső gyermekgyógyításképpen pedig ami nem igényel ilyen égi beavatkozást, illetve van egy csomó mindent, amit az ember magáért tud tenni, azokat a belső gyermek sérülések gyógyításával lehet helyrehozni, egy ilyen kapcsolatot is, meg egy bármilyen kapcsolatot a saját magam fejlesztésével. Itt erre lehet esély, hogyha úgy gondolja ez az együtt élő társ, de ahhoz, hogyha ezt komolyan gondolja, hogy még ez a rossz is jobb, mint a semmi, mert mondjuk még ha még van hátra 30 évük, vagy 40, ki tudja, hogy mennyi, mert ugye nem szoktak belegondolni az emberek 40 évesen, hogy bizony még 40 évük lehet hátra együtt. És azt hogy fogják leírni, ha már 40 évesen sem élnek jól, vagy 50 évesen, és még ott is lehet 30 év hátra, hogy 30-at már leéltek, de és a következő 30-at. És ebben nem nagyon szoktak belegondolni, de még ilyenkor időben van. Ezért csinálom a videókat, hogy azért így elmondjam ehhez. Na és akkor közben meg azt látjuk, hogy a középső fél a társáról a gondolatai, inkább ezt úgy nem mondanám el, mert hogy itt semmi, de semmi jó nincsen, amit így vele kapcsolatosan gondolna. Na nézzük a kevés pénzre, mi érkezik. És a betegségre is. Mert itt azt látom, hogy ő neki annyira elege van ebből az egészből,
És itt a másik személynél ugye mondtam azt, hogy azt érzékelem, hogy ő neki a jólét a fontos ebben a kapcsolatban, hogy ő meg tudja engedni magának mindazt, amit eddig megengedett, és itt a középső személy meg pontosan ezt érzi, hogy ő csak erre kell, úgymond, aki biztosítja az anyagi hátteret, és emiatt az is lehet, hogy nincs elegendő, vagy nincs annyi, amennyit szeretne a társ, és emiatt is van nagyon sok vita, de az is lehet, hogy valami más vágyai lennének még pluszba a társnak, és egyszerűen, amit az előbb mondtam, hogy meglátja azt, hogy mit csinált velem, mondjuk akár éveken, évtizedeken keresztül, hogy egyszerűen csak kinyílik a szeme és rálát, hogy de hát én akármennyit kerestem, abból sosem maradt. Vagy sosem jutott erre, vagy sosem jutott arra, ami nekem kellett volna, vagy amit én szerettem volna. Szóval, hogy ilyen értelemben, és itt még az is látszik a gondolataiban, hogy már a múltban is voltak olyan gondolatai ennek a középső személynek, hogy ezt érdemes-e tovább megtartani ezt a kapcsolatot, és ezek most is itt van benne. Pontosan ez a kezd tisztulni a látása miatt. No, hát akkor azt hiszem, amit az előbb elmondtam, az nem volt hiába való, így a társ és egyébként a kapcsolatok tekintetében, úgyhogy most megnézzük, hogy a másik oldalon mi a helyzet, mit tudhatunk meg a másik oldal, hogyan vélekedik egymásról. Kettőt kérek itt is, és először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. És a harmadik személy hogy vélekedik a középsőről. Úgy látom, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy a harmadik fél az nagyon, nagyon oda van, nagyon ki van már akadva, nagyon nehezen viseli ezt a szituációt. Akár az is lehet, hogy időről időre ennek hangot ad, de nézzük, akkor kérünk a szomorúságra. Mit tudhatunk meg? És a betegségre is. Igen, mert olyan, mintha amikor együtt vannak, akkor is érzékelni ezt a harmadik személyből áradó, mélységes, mély szomorúságot, fájdalmat, de lehetséges, hogy hangot is ad, mint ahogy az előbb is mondtam, hangot is ad a harmadik személy annak, hogy ő mennyire türelmetlen, és hogy mennyire lassan változnak a dolgok, és hogy nem lesz ebből semmi, és nem lesz itt változás, és ő csak hitegeti, és bizony ez itt, ezt azért a középső személy valamilyen szinten tudja is, de egyelőre ő nincsen abban az állapotban, hogy ezen változtasson. Na nézzük, és akkor a harmadik személy, hát ő úgy gondolja, hogy a középső személy az féltékeny, vagyis legalábbis ő úgy érzékeli, hogy a középső személynek a szavai mögött a féltékenység van, illetve egyes esetekben félelem is, de akkor megnézzük, hogy mitől fél, ha félelem van mögötte. És az üzenetre is kérek. Attól fél, és a szavai mögött lehet ez is, vagy ki is mondja a középső személy, hogy a harmadik személy az talál magának mást, vagy belefárad egész egyszerűen ebbe, és egyszer csak hátat fordít. Szóval, hogy itt
a harmadik személy részéről a gondolatokban ez van, ez körül jár a gondolatai, hogy a középső személy biztos azt gondolgatja, azt fontolgatja, hogy ő keres magának valakit. És emiatt, hát mondjuk így, hogy bizonytalan, és a kommunikációjából ezt szűri le. Hát nem nagyon állnak messze az igazságtól, egyikőjük sem, úgy látom. Úgyhogy az ő esetükben sokkal inkább az látszik, hogy ők a gondolataikban mind a ketten attól félnek, hogy a másik elmegy. Tehát nem arról van szó, mint a együttélős kapcsolatban, hogy ott az egyik azt érzi, hogy kihasználják, a másik azt érzi, vagyis úgy van, hogy neki így jó, ahogy van, még ezért valamit el kell viselni, és úgyhogy itt ebben a kapcsolódásban inkább a veszteség az, amit mind a ketten gondolnak, hogy és azt nem örülnének neki. Ez látszik itt. Ennyi akkor az első rész. Ez még így emészthető talán, és akkor a második részben folytatom ezt a kapcsolatot, és akkor azt így meg lehet nézni külön-külön, légy nézzétek a folytatást, ahol az érzésekről és hogyan továbbról is kérdezgetem. Nyugodtan többször is meg lehet nézni, mert ezeknek a videóknak mindig olyan sok vetülete van, és olyan sok minden jön közben ki, hogy azt nem is lehet egyszerre mondjuk szerintem se megemészteni. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és ha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok, feliratkozhattok, ha még nem voltatok, és minden jót kívánok, a következő részben várlak benneteket, sziasztok!